Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit Kritikus Tömeg 2014 első próbaadásán. Ma 2014. november 23-a van, a Kritikus Tömeg megkezdi működését. Háttérben moldvai dallamok szólnak, Kalamajka, Tyukodino óta. Mikrofonnál Tamás beszél. Mi is ez a Kritikus Tömeg? Voltaképpen nem más, mint egyfajta szellemi kísérlet, olyan YouTube csatorna, mely magában foglal sajtóelemzést, újságkommentárt, kulturális híradót, és megpróbál választ adni a manapság felmerülő erkölcsi kérdésekre is. Mindenképpen tükrözi a készítő, azaz a jó magam hangulatát, esetenként sarkos, szókimondó véleményemet is. Elő fog fordulni, hogy valamivel nem értünk egyet. Ez egészen bizonyos. Minden esetre ezekben a kis videókban választ kívánok adni az idióta híreknek, csattanos pofonta minket befolyásolni kívánó médiumoknak, a szellemi elstétítés végzőknek, az elhomályosodás apostolainak. De hogy ne veszünk el a közösség dzsungelében. Keresztény, magyar, nemzeti, egyben szociális, ha úgy akarjátok, baloldali szemszögből próbálok számotokra elmondani valamit abból a világból, amiben élek, és ami körbevesz, olykor folytogat. Hogy ez a párosítás a mai magyar közéletben furcsának hangzik? Talán az is, de messze nem lehetetlen. Valaha nem volt az, lehetnénk azért, hogy ne is legyen az a későbbiekben sem. Mert szociális gondolkodás nélkül nincsen nemzet, és a nemzeti érzés pedig olcsó sovinizmussá válik, ha nincs mögötte szolidaritás. Összefogás, az elesetek megsegítésének erkölcsi igénye. Szolidaritás nélkül nincsen nemzet, ezt ma minden nap megtapasztalhatjuk. A következő médiumokban merítek hírelemzéskor. Ha bakitejtek, nézzetek el nekem, még kezdő vagyok, talán valami kialakul. Tehát Index, Origo, Népszabadság, Magyar Nemzet, ATV, Kurucinfo, Új Ember, Hírlista.hu, Remény, Kitartás.hu, Hírfő.net, Munkások újsága, HVG, Google hírek, menet közben felnézek és kommentálom a Facebook csoportokban, írtakat, véleményezem is, meg esetenként egy kis kulturális barangolással zárom az összeállításomat. Remélem mindenki élvezni fogja, és hamar túl leszek a kezdeti nehézségeken. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot vagy egy megosztást, YouTube oldalamon írhatsz egy kommentet, ha gondolod, bejelölhetsz Facebook profilamon is. Kezdjünk rá bele. Na srácok. Gyönyörű ez a moldvai zene. Azt mondja. Nézzük az indexet. Húha. Boldog szedésnapot Warcraft. Hát igen. Ez egy nagyszerű kis játék volt. Emlékszem még én ezzel World of Warcraft-tal sose játszottam. De emlékszem a nagyon olyan régi kezdetekre. Amikor is igen, Warcraft szériába. Igen, itt mutatják szépen. Hát igen. Ez egy nagyon jó kis... A peonok. Valami játék. Hát igen, nagyot fejlődött ez a játék. Arra figyeljetek srácok, hogy ne váljatok függővé, mert ez csak egy játék. Na nézzük tovább. Tombol az állampártiság, csak éppen elszegényedünk. Miközben az állam mindent újraoszt, nem marad pénz gyerekszegénység csökkentésére, pedig az is tombol. Hát, igen. Minden nap láthatjuk. Kimegyünk az utcára, akkor megtapasztalhatjuk. Kukával lesznek, felnőtt emberek, gyerekek hódulnak. Nem baj, jobban teljesítünk. Ez mindenki tudja, már kívülről unja. Hát. Úgy gondolom én ezt valahogy, hogy alkoholkereskedik. Igen, volt egy ilyen ostoba, vagy nem is tudom, hogy ostoba, vagy tervezet volt, vagy nem tudom, hogy gondolták ezt a dolgot, hogy megadóztatják olyan illetéket kezd van letétbe helyezni az alkohol kereskedőknek, amit igazából csak a piaci szereplőknek a 1-2% tudott volna, persze a legnagyobbak, mert miért is nem, a leggazdagabbak, és hát igazából
Itt mutatja, és egy szűk kör kezébe kerülhetett volna az alkoholforgalmazás. Szerencsére idei bézbe kaptak, vagy nem tudom, hogy a lobby szólt el, vagy azért ezt azért mégsem kellene. Állítólag csak elnézték. Vagy igaz, vagy nem. Ezt nem tudjuk. Úgyhogy hát igen, sajnos ezt nap mint nap tapasztalhatjuk. Főleg a mai fiatalok, nem túl jó dolog ma gyereknek lenni. Ezt én nagyon kiemelném. Magyarnak se túl jó lenni, gyereknek meg különösen. Igen, hát a szomorú statisztikák. Hát ez a kormány, ez nem igazán a szegényeknek a kormánya. Kezdve a munkatörvénykönyvével mindent próbáltak úgy átalakítani, hogy igazából csak a gazdagoknak kedvezzen, pedig a szegény ember is a nemzet része. Ez jó lenne, hogyha észrevennék arra fenn. Na, nézzünk tovább. Azt mondja, Újpesten választanak, a tét nem csak helyi. Kis Péter halál miatt időközi választáson Újpesten sikerül megtartani az MSZP-nek körzetet, akkor elveszed a Fidesznek a kétharmadat. Na, kétharmad. Kardinális kérdés. Kell egy párnak kétharmad? Jól adott-e felhasználva? Hasznos dolog volt-e? Talán bizonyos szempontokból hasznos dolog volt először a kétharmad, de úgy ítélem meg, hogy ez már nem arról szól, vagy elmentek egy nagyon rossz irányba. Eleve az alkotmánynak a meghozatalára senki nem hatalmazta fel őket. Hogy így készült az alkotmány, hogy készült, nem volt se népszavazás, se semmi. Nem tudom, igazából ezt nem tudom elfogadni. Én úgy gondolom, hogy ez szerintem nem oké. Közben a YouTube zenénk az valahogy lement. Akkor keresünk egy kis moldvai csángó muzsikát, mert egyrészt ez nagyon jó kis zene. Zontek. Azt mondja. No, halljuk. Tantaram. Csángó himnusz. Elég szép csángó himnusz. Hová levél a csángó magyar. Na de mégis ide kattintunk az automatikus lejátszás, hogy be fogjuk kapcsolni. Úgy látszik, az a nyugja neki. Elfentjük a listák közé, jó? Nagyon jó. Elnézést a magyar, mi vélettél, csángó magyar? Így van. Hát mindenkinek ajánlom, hogy hallgassa a moldvai csángó zenét. Közben kerestem egy olyan muzsikát, amiben nincs ének, mert kicsit zavaró. Na szóval, hát lassan lezárják az urnákat, nincsen igazából már kampánycsend, de én megmondom őszintén, hogy ha szavaznom kéne, én most az MSZP-re szavaznék, csak az egy dologért, hogy ne legyen kétharmad. Ha ennek van egy kis esélye, akkor sajnos meg kell tenni. Sok sikert! Nem mondta annyira szeretném az MSZP-t, mert palfasz párt. Nincs sok dolgot nem lehet nekik elfelejteni, például a csángókkal kapcsolatos történeteket, de az igazság, hogy most... Úristen, mi ez? Egyszerre 205-tel egy teherautót. Az igen. Ebből nem sok van sajnos. Nem a nő hibája, megerőszakolják. Ez így van. Csak azért, hát nem tudom, értelmesen kellene lányok, hölgyek öltözködni, mert néha nyáron az ember kimegy az utcára, atyaég. Na, ez talán minket is érint, elvennék a bevándorlók juttatásait. Úgy gondolom, hogy aki Britanniába azért megy, hogy juttatásokat szerezzen, attól vegye